veterán. Szóval ő egy 3 éves kisfiú, terápiás kultus, azt jelenti, hogy ő nagyon szereti a gyerekeket, de azért van, amit nem szeret. Például a farkát nem szabad készíteni. Ha simogatunk, akkor azt nem mindenki nagyon ügyesen csinál. Jó? Oké? És egyébként igazából azt nem szereti, a nagyon sokat. Sikítozunk, hangoskodunk. Igen. Most mit csinál? Igen. Melegebb van. Ő neki ilyenkor nagyon nagy a bundia és nagyon meleg. Neki bele teheted a szájba a kezed, de más kutyákkal lesz. Jó? Mert nem de titán nem van. Jó? Oké? Na figyelj, akkor felébresztünk mindenkit. Kiabálsz nekünk, hogy jó reggel, kutyák, macskák, gyerek, jó reggel, kutyák, macskák, gyerek, kicsi-pici gyerekek, jó reggel, ébredj ismerve, bújj ki, cica, van kis kutya, ciri-ciri-ciri-ciri kisegé, jó reggel. Felébredt a Titán, nézzétek! Titán, felébredtél? Válaszolj! Megkérdezzük, felébredtél? A piszikét válogatni néz, elég tudogatni, igen. Na figyelj, megnézzük, egy kicsit bemelegítjük a kezünket, egy kicsit idézzétek el. Nem menj, ne? Megcsinálsz egy kicsit az arcudat. Figyelj, megmozgatjuk mi is magunkat, jó? A kezünket mi is felébredünk, jó? Megmutatjuk a felemelem, leteszem, jó? Felemelem, leteszem, megrázom, előre-hátra lóválok, integetek, sziasztok, összecsapom, Titánkád, ezzel simogatom. Most megpróbálhatunk majd simogatni, ha lefekszik. Azaz vicces, ügyes vagy. Még egyszer megpróbálod. Nézd a kezedet. Felemelem, leteszem, megrázom, előre-hátra lóválom, integetek, sziasztok, összecsapom. Titánkád, ezzel simogatom. Jaj, de ügyes vagy! Olyat is játszhatunk, nézd, hogy mit csinál a két kezem, csak mit csinál a két kezem? Simogat, kedvesen, csípjen, egyesen, csípizzük meg. Mit csinál a két kezem? Te is tudod, mondd velem! Figyelj, megmutatjuk Blanka a Mátyás királyosat? Megmutatjuk? Jössz a Titánon, megmutatod? Na figyelj, mutassuk meg, hogy szokjuk, és aztán mindenki kipróbálhatja, aki szeretné, jó? Adél, megmutathatom én a te hátadon, hogy hogy kell, megfordulsz egy picit, hogy a hátadat. Nézd, Adél hátán megmutatjuk. Mehet Blanka, te meg a Titánon. Mátyás király levelet ír, pont, vesző, aláírás, pecsét, összegyűri a nevet, kidobja, csúfolj! Megpróbálod a Titánon, Adél? Mi is megpróbáljuk, bolyóka? Nyugodtan jöhetsz ide, és írjuk a hátán, mintha írnál. Melyik kezeddel szoktál írni? Melyik kezedet használod? Jó, vagy a bal kezedet használod, Adél? Azt nagyon jó, de ügyes vagy, nagyon jó. Na figyelj meg! Jó, kicsit óvatosabban elnézést, igen, megfogom a farkát, hogy ne sűrűzz annyira az arcot. Úgy, simogasd meg. Figyelj csak! Titán, kicsit gyengébb, hozhatom az orvosi szettet, megvizsgálhatjuk. Igen. Nézd csak, elhoztam a játszót. Ide teszem, választhatsz magadnak eszközt. Ide nézz, igen. Van egy orvosi szemüvegünk is, 2 is van. Nézd csak, aki szeretne, ilyen szemüveget is van, nézd csak. Vince, hogy szeretnéd a szemüveget? Szeretnéd, rendben. Aki még egy kicsit bátortalan, annak adok babát, amit megvizsgálhatunk, vagy mackót.
tiszta mindenét. Figyelj, kellene egy kanál, először is egy kanál kellene. Szia, Louise! Gyere, megvizsgálod a titán? Adsz bele Van szükség, ugye? De mit gondoltok, mi rezgett? Azt mondtuk az előbb, hogy a tüdőnkből a kiáramló levegő megvezetheti itt a hangszalagunkat, ugye? Hát itt van egy pici kis hártya, látjátok fiúk, mindjárt közelebb viszem. Ha ide rakod nagyon finoman az ujjad, nagyon finoman. Érzed, hogy rezeg? Megpróbálj, ide rakod a ujjadat nagyon finoman. Érzed, hogy rezeg? Megpróbálj. Érezted? Nem, oda. Érezted? Érzed? Érzed? Na, akkor még oda is megyek a partihoz. Ugye senkit nem van? Ja, ide is megy, ugye? Na, oké. Ő elfáradt, azt hiszem, mert... Várjál? Ilyen nagyon finoman. Érzed? No! Gyerekek, és ti voltatok, fiúk? Meg igen, voltatok az előbb. Melyik általra emlékeztek? Mit is mondtunk? Nem elefánt, a tehénre. No, ismeritek ki azt a híres dalt? Hogy a nézését meg... Nem ezt, bocsánat, nem ezt. Azt a dalt, hogy boci-boci tarka, se füle, se farka, oda megyünk lakni, ahol... No, az lesz most a feladat, hogy amikor megszólal a boci-boci tarka, akkor kell majd hangosan fejreállni, jó? De az nem fejreállni, hanem mit is kell csinálni, hangosan énekelni, jó? De az elején még nem kell énekelni, mert az elején a dal egy bácsiról fog szólni, a Dönci bácsiról. Képzeljétek el, hogy ennek a Dönci bácsinak van egy fekete tehene. Mit gondoltok, hogy milyen tej jön a fekete tehénből? Milyen? A tej milyen színű? Fehér! Jaj, de jó! Rendszeresen azt szokták mondani, hogy fekete, de múltkor egy másik műsorban megkérdeztem egy városban, hogy mi borítja a csirkének a tesztét. Mit mondtak a városi gyerekek? Nájlonzacskó, mert ők így ismerik. No, tehát az lesz a feladat, hogy amikor megszólal a boci-boci tarka, akkor... És nem vette észre a fűben a kis pacatak. Szerencsére vagyok mégsem taposta, csak az egyik lábigóját egyengedte laposra. És azt mondta az elefánt, amit te is szoktál mondani, ha valakinek rálépsz a lábára. Vagy nagy Isten, valakinek behúzol egyet. Ilyen nem szokott lenni, ugye? Na azt mondta az elefánt, hogy ej de bán, sopánkodott az elefánt, hogy sajnálom szegényke, büntetésből te most tízszer ráléphetsz az enyémre. Ej de bán, sopánkodott az elefánt, hogy sajnálom szegényke, büntetésből te most hányszor ráléphetsz az enyémre. Na foglaljuk össze, hogy hova is ment az elefánt. Elment az elefánt ide a sarokra fagyizni, és jól meghányít a torka. Nem? Hanem hova ment? A tófatra. Az elefánt elvilázva a tófatra kocogott, és nem vette észre lenn a fűben a kis. És mi történt? Szerencsére agyon mégsem taposta, csak az egyik lábigóját egyengedte laposra. És mit mondott az elefánt? Ej de bán, sopánkodott az elefánt, hogy sajnálom szegényke, büntetés voltam a hányszor, ráléphetsz az. Na most már azt is tudja, hogy ej de bán, sopánkodott az, hogy sajnálom szegényke, büntetés voltam most hányszor, ráléphetsz az. Na mindenki tudja, hogy ej de bán, sopánkodott az elefánt, hogy sajnálom szegényke, büntetésből te most ráléphetsz az enyémre. Tehát az elefánt az nem vált, hogy a kis pocok egyszer, kétszer, háromszor
542-ször lép a lábára, mert az egyiknek picike a tömege, a másiknak meg jó nagy. Hát gyerekek, valamit már értettem belőle, de hát még mindig úgy voltam vele, hogy ez nekem nem fog menni. Hát a cimborám nem adta fel, és következő héten újra feljött hozzám, egyik este, miközben a barátom készítette a vacsorát. Aztán bement a konyhába, elkérte tőle ezt a jó kis húskloffolót, azt hittem, hogy akar neki segíteni majd húskloffolni, vagy netán mosogatni, nem egyik se arról híres, hanem bement a szobámba, és mondtam az elején, hogy van nekem otthon egy csíkos mókusom, hát elkérte tőle az ugrálófáját, fog meg egy kicsit állni. És mit tesznek a mókusok? Diót, makkot, mogyorót, elkérte tőlük ezt a diót, és azt mondta nekem, hogy figyelj, Ribizli, én most a fejeden fogom megmutatni, hogy a fizika egy rémegyszerű dolog, és meg fogjuk tanulni a tehetetlenség törvényét. Mondom, micsoda? Tehetetlenség törvényét? Tudjátok nekem, mi volt a tehetetlenség törvénye? Amikor így, srácok, ültem a dolgozatlap előtt tehetetlenül, és semmi, de semmi nem jutott az eszembe. Nálatok nem szoktak ilyen lenni, ugye? Mindig rendesen tanultak. Na, figyeljetek csak, de most már azért megtanultam már, mint egy verset. Így szól a tehetetlenség törvénye. Hirtelen erő hatására a nagy tömegű testek nem képesek elmozdulni. Értitek, ugye? Hogy nem? Na, hát én is így voltam vele, de most már tudom, és nekem most szükségem egy nagyon bátor jelentkezőre, és akkor figyelj, hát legyen most inkább a barátod, jó? Hogy is hívnak Marci Bercika? Zsombi, szia meg a Ribizli, vagy... Jó van, jó erős a Zsombi. Jó van, figyelj. Zsombi, te bátor is vagy? Figyelj, bírod a vért? Jó, figyelj, azért üljél le, jó? Mert nehogy összeessél itt nekem, mert tudjátok most mit fogunk csinálni? A Zsombi fején meg fogjuk törni ezt a diót, jó? Oké, Zsombi? Micsoda? Jó, hallottátok, azt mondta, hogy jó. Mert azt írja a szakásom, hogy hirtelen hatására a nagy tömegű testek nem Várjál, Zsombi, még utoljára mesélek azért neked valamit, jó? Mert tudod, ezt a törvényt, ezt nagyon-nagyon régen egy angol fizikus fogalmazta meg, úgy hívják, hogy Isaac Newton. Abban az időben élt, amikor az embereknek nem volt még internet, nem volt nekik még laptopjuk, nem volt nekik még iPadjuk, csak ilyen űpadjuk. Ültek a ház előtt, beszélgettek, pletykálkodtak, de azt mondja a legenda, hogy ez az Isaac Newton nem szeretett ám a többiekkel csak úgy pletykálkodni, meg beszélgetni, hanem magányosan kiült az almafa alá, gondolkodott, egyszer csak hopp, a fejére esett egy alma, és megalkotta a gravitáció elméletét, és a tehetetlenség törvényét, ami így szól, hogy hirtelen erő hatására a nagy tömegű testek nem képesek elmozdulni. Értitek már? Hogy nem? Valaki igen, hát sajnos én nem értettem meg ilyen könnyen. Na, de Zsombi, azt mondta, hogy nem Zsombi, hanem... Benci. Micsoda? Benci. Na figyelj. Az előbb ilyen erős voltál, ezt is elbírod talán? Jó. Figyelj, fel is tudod emelni? Ó, király, fel tudod rakni a fejedre? Tudod fogni is? Na, figyelj, akkor tudod mit? Most fogjuk megtörténni. Tehát hirtelen hatására a nagy tömegű testek... Nem félsz? Jó, oké. Biztos? Hirtelen hatására mehet? És nem sajnáljátok? Hirtelen hatására a nagy tömegű testek nem képesek elmozdulni. Hoppá. Gyerekek, lányok, figyeltek a Zsombival, elég kemény fejű legény. Ide nézzetek. A Zsombi fején megtört a dió. Ide nézzetek. Vigyázzatok ezzel a fiúval, csajok. Hogy az is, akik úgy hívnak, hogy az öveges professzor. Ő meg azt mondta, hogy oké, ugye? Lehet, hogy egyszer sikerült kísérlet. No, de gyerekek, hogy egy következőben nem fog sikerülni. Egy kísérlet, nem kísérlet. Úgyhogy most azt fogjuk csinálni, Zsombi, hogy te fogod megtörni az én fejemen, jó? Oké, ezt fog meg. Figyelj, itt van még ez a... Dobjátok be a szomszédba, jó? Majd itt a végig, majd talán és figyelj, na, akkor meleg. Hoppá, megvan? Gyerekek, azt hiszem sikerült a kísérlet. Én se azért vagyok ennyire ütődött, mert a
Fejemen szoktam összetörni a mókusomnak a diót. Oké, ragd még oda a darabjait, hanem nézd csak. Hanem azért, srácok, ugrancsatok rá, igaz legyen, hanem azért, mert működik a törvény. No, de mi is történt itt igazából? Még egyszer foglaljuk csak össze, hogy pontosan megértsük. Amikor én rácsaptam a dióra, melyiknek volt nagyobb tömege, a diónak, vagy ennek a tuskónak? Ugye? A tuskónak. És azt mondja a törvény, hogy hirtelen erő hatására a nagy tömegű testek nem képesek elmozdulni. Tehát amikor hirtelen rácsaptam, akkor a dióra csaptam, és ez a nagy tömegű test nem tudott elmozdulni. Tehát akkor a kis dió az összetört, ez a tuskó nem mozdult el, és a zsombi fejének sem lett semmi baja. Ugye? Na, akkor térjünk vissza még egy kicsikét inkább a hangok világára. Úgy illik bele a műsorba ez a hangos dolog, hogyha most itt valamelyik szereplő nagyon csikított volna, mert fájt volna neki, akkor nyilván jól mutat a műsorba, de inkább menjünk vissza a hangok világára, mégiscsak zenész vagyok. Hoztam nektek ilyen színes csöveket. Itt van például egy ilyen piros cső, meg itt van egy ilyen zöld cső. Mit gondoltok, hogy melyiknek lesz magasabb hangja? A pirosnak vagy a zöldnek? Magasabb? Na, hát próbáljuk ki, figyeljetek. Fülelő, piros, zöld. Hát, Ádikám nem nyertél. Még egyszer, figyelj! Na, hát akkor most már azt is tudjuk, hogy a zöld csöveknek mindig magasabb hangjuk van, mint a piros csöveknek, ugye? Te most hallottad, Ádikám? Bizony, tehát az, hogy milyen a színe, az általában nem jellemző. Na, figyelj! Akkor a következő lesz a feladat. Ági, van kettő kezed? Jó, figyelj, ide álljál, vársz még nem, ide álljál, jó? Ezt kap a kezedbe. Oké? Meg ezt kap a kezedbe, de fordítsd meg a csöveket, jó? Ez legyen itt, nem minden, jó? Jó? Neked van ez. Így a kezedbe. Srácok, segítetek nekem egy kicsit, gyere! De? Jó? Hogy ki van? Balázs, te állod? Kettő kezed van, Balázs? Szuper, megkeresed, hogy téged hogy hívnak? Ádám, még egy Ádám. Na, figyelj! Ági, neked is kettő kezed van. Jaj, de ez fogjuk, ez fogjuk. Következő lesz a feladat. Az lesz a feladat itt a csöveseknek, hogy kirakják így a csöveket a csőtartóknak, így kirakjátok a csöveket. Nagyon-nagyon erősen fogjátok, mind a kettőt. Ne fogjátok be a végét, jó? És akkor én most rá fogok vágni a kezükre, és meghallgatjuk, kinek milyen hangja van. Oké, Patti? Tényleg? Vágjak a kezükre? Nem, hanem a csőre. Na figyelj, füleljünk. Mi volt ez? Egy hangskála, ugye? Figyelj! Rakj még egyszer! Felmegyek a tetőre, onnan megyek le a völgybe. Ugye? Na Patti, mi ez a dal? Figyelj! Micsoda? De mi a dal címe? Adán bizony! Na megpróbálj elénekelni, figyelj! Boci, boci, tarka, se főne, se farka, oda megyünk lakni, ahol tejet kapni. Szupi! Na figyelj, akkor én beállok ide, csinálj egy hangskálát, jó? Gyerj! És mi? Hű, nagyon ügyes voltál, Ádi. Ugye, amilyen ügyes voltál, én arra gondoltam, hogy én most mindenkinek a kezébe fogom varázsolni a kedvenc hangszerét, mert nem akarok dicsőkedni, de legalább annyira jó varázsló vagyok, mint amennyire jó fizikus, és
mindenkinek oda varázsoljuk a kedvenc hangszerét. Melyik a kedvenc hangszer? Hú, van neked? Maria, tényleg. Gitár? Gitár, oké. Na, figyelj! Rakjátok, nem hallgat teljesen mindegy, hogy van a csöveg. Ezt kell összecsapni, jó? Így. Neked is hozok egyet, jó? Nézzük csak. Gyere, barátnőm! Szereted a tojást? Jó, akkor állj ide. Te meg állj ide. Jó? Oké. Na, gyerekek! A következőt fogjuk csinálni. Meg tudjátok-e nekem mondani, hogy ki szokott állni a zenekarnak az elején, aki így integet? Hajmester, nézd már meg! Ja, tényleg, az még nem hullott ki, na. Én leszek akkor karmester, jó? Következő lesz a feladat. Pati, megkérnélek állj ide, úgy, mindenki szépen látszik, de szállj be ide a zenekarba, még csak ide. A következő lesz a feladat. Jaj, várj, egy csövet lerakunk. Várja, bocsánat. Egy csövet innen lerakunk. Innen is egyet lerakunk. Szupi. Következőt fogjuk csinálni. Amikor a karmesternek lent van a keze, hatalmas feladat van, nem kell csinálni semmit. Ha fölemelem a kezemet, fölemeljük a hangszereket, és nagyon hangosan rázzuk. Te ütögeted, akinek csöve van, az így ütögeti, jó? Így ütögeti. Amikor lerakom a kezemet, mit csinálunk? Semmi. Ha középen van, akkor kicsit fogjuk rázni a hangszert, jó? Na tegyünk egy próbát, és megnézzük nagy zenekarra. Jó? Lent a kezem. Fönt van. Lent van. Középen van. Fönt van. Lent van. Középen van. Lent. Már nem szóló óra, várjál, kicsit ahol a zenével, jó? Na, kezdhetünk akkor? Ja, na figyelj! Hozok hozzá, fel kell húzni néha a csizmámat ide a könyökömre, hogy jobban lássak, és akkor már is kezdhetünk, jó? Azzal kezdünk, hogy mindenkinek lent van a csöve, jó? Meg a hangszere. Okés? Figyelj! Lehet egy dal, egy ritmus vagy zaj, egy árva hang, egy jel. A zene az kell, mert körülölel, és nem veszünk majd el. Mert a jó, a rossz csak szó, olyan, ami sokszor hallható. De egy ismerős hang az megmarad, már is érzed, hogy védve van. A dal egy biztos hely. Fönt! Lent! Közé! Zene az kell, mert körülölel, és nem veszünk majd el. Nagyon jó, ha van elég szív, a sokat segít, már úgysem adjuk el. Köztünk minden ember más, különös és sokfajta szokás. De hogy éjjel mindenki álmodik, nagy baj nem csinál hajnalig. Ebben egy formát, és most megyünk föl. Valaki csak néz, s valaki zenél, és valaki segít, hogy csak kilerülnél. Mert mindenki erős, és életre való, de valaki csak álma, és sose volt jó, nem? Ami fontos az, hogy úgy legyen, az, hogy mindenki más ilyen. A zene is csak ettől igaz, talán csak így lesz. Szép, és most kakaót nekünk föl! Itt mindenki tudós, mert mindenki figyel, de valaki úgy játszik, és sose nő el. De valaki majd ír, és lesz a kis zenén, és valaki majd bántan, és okosan érlen. Ami fontos az, hogy úgy legyen, az, hogy mindenki más ilyen. A zene is csak ettől igaz, a dal csak így lesz. Szép és most kakaót nekik föl! Jaj, de jó! Legyen is
valaki csak néz, és valaki személy, és valaki segít, hogy csak kimerültél, mert mindenki erős, és életre való, de valaki csak árva, és sose volt jó közé, ami fontos az, hogy úgy legyen, az, hogy mindenki más ilyen, az eleje is csak endő az, ha tartson így lesz szép, így lesz szép. Igyekszünk fölfelé, az nagyon jó, segítsünk egy kicsit a zenekarnak! De jó ez a zenekar, még egy kicsit előbb viszont, gyerünk, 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 még egy kicsit, még egy kicsit, még egy kicsit, még egy viszontot, még egy viszontot, Kicsit arrébbra, vagy jó így?
Nem kell ragasztó? Almot nem kell ragasztó? Az a baj, hogy sokat nem kell, nem? Nem majd, igen, mert még meg próbáltam elosztatni, de sok. Nem baj. Ha hagyod, megszárad. Jó lesz az. Melyiket? Tudjátok, hol van? Elmész, és ott van az ajtó, látod? És ott be kell menni, aha. Jó! Szuper vagy. Nem? Akkor még igen? Na? Tojásdísz? Most egy kicsit. Csináljam én? Jó. Nézed, hogy én csinálom?